Take quick meal. Orange water. Sziasztok srácok, valamilyen megállt a felvételem. Na mindegy, itt van a második része ennek a videónak. Szomjas. Miért mondod azt, hogy 34%? Tudod mit? Baby food! Tudod mikor inkább inkább halok meg, bazd meg. Így nem lehet inni? Take water. Iszok. Drink all. Lehet olyat, hogy hogy meghalsz, vagy mi? Take water. Water. Hogyha megiszom az egészet, akkor mi van vele? Semmi. Megittam, de semmi. Na jó. De nem kaját. Nem kaját. Take quick meal. Van valami... More. Energiaitalt kéne keresni. Nincsen energiaital! Milyen hűtő ez? Energiaital. Jó, ettől még izélni fogok. Jó, nem érke, akkor ezt iszok. One thing about me is that telling a lie. Amúgy nem tudom a szöveget, szóval nézzetek hülyének. Tudod mit? Megyek dolgozni. Minek menjek, hallod? Minek? Na mindegy, srácok. Ennyi lenne a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljatok. Na, várjál már. Elromlott az egerem. Na, várjál már. Istenem. Jobban nem érdekel. Hát, akkor, srácok. Ennyi lenne ez a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljatok. És iratkozzatok fel. Ha akartok még sokat, akkor írjátok meg kommentbe. És igen. Na sziasztok, én itt fogok meghalni. Mr. B $6,000. Nagyon jó vagyok, bazd meg, Bence. Na, one thing about me is to take it alive. Okay, F, F, R, R, E. Okay, F, R, E. Okay, one thing about me is a keeping alive. One thing about me is a keeping alive. Okay, F, F, R, E.